világ legjobb broker cégei átlagosan 10 nap alatt tudnak 1% hozamot csinálni, és ez nem a bármelyik bank, amit most említhetnék, hanem ezek a világ legjobb befektető vagy ilyen alapkezelői, és ezek a cégek is mind AI-jal elemzik a piacot. Tehát 1%-ot átlagosan 10 munkanap alatt, tehát 2x5 nap, mert a tőzsde a hétvégén zárva van, tehát gyakorlatilag 2 hét alatt tudnak 1%-ot csinálni. Most, hogyha itt megnézzük, ez egy gyengébb leaderboard, de még ez a gyengébb leaderboard is 5 nap alatt csinált volna 1,57%-ot, hogyha ezeket megpakoltuk volna lóvéval. Tehát azt gondolom, hogy hogyha hosszú távon ez a rendszer, ezek a számok csökkennének, akkor még mindig nagyon-nagyon rendben lennénk. Hogyha felére csökkennek, még akkor is ott lennénk, körülbelül mint a világ legjobb vagyonkezelői, de mint mondtam, még van néhány ötlet, amit még amikkel még kísérletezni fogok, hogy javítsam a rendszernek az előrejelző funkcióját, de már most is ez nagyon-nagyon erősnek számít ezek a számok. És mint mondtam, nekünk nincsen takargatni valónk. Nyugodtan, hogyha nem akarjátok history funkciót, felmentek a leaderboardra, hogyha van előfizetésetek és a Zsoltnak a kuponjával most egy hétig egyébként ki is próbálhatjátok ingyen. Tehát fölmentek, leaderboardot print screenelitek magatokon, kijegyzetétek, és csak nézegetitek a chartokat, és azt fogjátok látni, hogy ezek az adatok általában eléggé, hogy is fogalmazok, be szoktak jönni. De nyilván ez a history funkció, ez ugyanezt látja el, csak itt nem kell egyesével a chartokkal nézegettetek, hogy na, akkor ebben a 27-én 15 órakor az Nasdaq $26,656 volt, és akkor 5 nappal később ilyenkor meg 27, hanem ez a rendszer, akkor ez szépen kivonatolja nektek, és egyszerűen le tudjátok kontrollálni. Tehát nekünk nincs takargatni valónk, nyugodtan mindenki próbálgassa, nézegesse. Ez azért fontos kihangsúlyozni, mert rengeteg weboldal van, akik azt látják, hogy ők AI-jal előrejelzik a piacot, viszont csak akkor mutatják meg, hogy mit is tudnak, amikor az ember már fizetett. És igen, a legtöbb megoldás az átverés. És pont ezért van, hogy csak akkor engedik lekontrollálni, sőt, ilyen history funkció azokban nem is szokott lenni értelemszerűen, mivel azok általában nem jól működnek, ezért ott nem is lehet lekontrollálni, és mint mondtam, a leader vagy az ottani adatokhoz is csak a fizetés után fértek oda. Nálunk már fizetés nélkül is egy csomó mindent meg tudtok nézni, és mint mondtam, a Zsolt linkjét használva, és kuponkódját használva most egy hétig próbálgathatjátok. Úgyhogy én azt javaslom, hogy nézegessétek, akik már tőzsdéznek, őnekik talán egyszerűbb lesz megérteni, hogy ezek az adatok mit jelentenek, de akár akik még sosem tőzsdéztetek, nektek is javaslom, hogy gyertek föl, nézegessétek a historit, ahogyan a videóban láttátok, olyan módon tudjátok próbálgatni, úgyhogy hajrá! Most pedig a teljes interjút fogjátok látni, vágatlanul. Arra kérlek benneteket, hogy kommenteljetek, osszátok meg a véleményetek, mert az számunkra is fontos, látjuk, hogy miben érdemes változtatni, illetve nagyon fontos, hogy a rendszerről magáról adjatok véleményt, hogyha van, illetve kövessétek hétről hétre a csatornánkat, és ez nagyon fontos, hogy iratkozzatok fel. Köszönjük még egyszer, és akkor induljon a teljes vágatlan videó. Sziasztok, üdvözlünk mindenkit a forstrand.com megbeszélésén, bemutatóján. És akkor szeretném, hogy prezentáld, Dávid, hogy mi ez az egész, honnan jöttél, mi az, amit építettél, mit kell róla tudni. Sziasztok! Én rólam annyit kell tudni, hogy több mint 20 éve foglalkozok programozással, és évekig 2018-tól 2024-ig oktattam is felnőtteket programozásra, és kb. 10 éve foglalkozok befektetésekkel is. Én már évek óta gondolkodok azon, hogy hogyan lehetne egy olyan rendszert létrehozni,
ami nagyjából előre tudja jelezni, hogy a piacok merre fognak menni. Körülbelül ez az 5. rendszerem már, sőt nem is körülbelül, hanem egészen konkrétan ez az 5. rendszerem, ami arra hivatott, hogy a piacok mozgását előre tudja megjósolni. Az első rendszereim azok még chartból próbáltak jósolni, viszont nem nagyon működtek, tehát ilyen nagyjából pénzfeldobás szinten működtek. Volt egy olyan ötletem, ami híreket húzott be különböző hírportálokról, de az még az AI boom előtt volt, és különböző szavakat keresett a cikkekben, de sajnos az sem volt túl megbízható. És már egy ideje le is tettem erről, hogy nekem bármikor sikerülhet majd egy olyan rendszert összehozom, ami megbízhatóan fogja tudni a piacokat előrejelezni. És május 15-én volt a szülinapom, és előtte egy 4-5 nappal fölébredtem hajnalba, és így beugrott, hogy hogyan lehetne megoldani azt, hogy AI-jal elemezni híreket olyan módon, hogy a kontextust is elemezze, és a rejtett összefüggéseket is hírek között megtalálja. És annyira izgatott lettem, hogy már nem is tudtam visszaaludni. Jöttek az ötletek egyik a másik után, amiket gyorsan le is írtam, viszont 2 hónappal ezelőtt én belevágtam egy üzlettársammal egy új bizniszbe, ahol gyakorlatilag a webshopoknak a McDonald's-át találtam föl, ami azt jelenti, hogy AI segítségével néhány óra alatt nulláról létre lehet hozni egy webshopot, nagyon-nagyon kevés pénzből, és emellé raktam egy saját üzleti modellt, amit egyébként tanítottam is technikumokban évekig, már nem tanítok, de évekig tanítottam elkereskedelmet. Na és ezzel a startupommal nagyon-nagyon el voltam foglalva. Jött ez az ötlet hajnalban, és úgy voltam vele, hogy mivel az előző rendszereim nem működtek, ezért nagy valószínűség se fog működni. Úgyhogy ezért leírtam az ötleteket, de egy pár napig nem foglalkoztam vele, nem dolgoztam gőzerővel a másik projekten. És jött a május 15, a szülinapom, és úgy voltam vele, hogy az lesz a szülinapi ajándékom önmagam számára, hogy megcsinálom ezt a rendszert, ezt a forstrend.com-ot. De még mondtam is barátnőmnek, hogy a nagy valószínűség úgyse fog működni, de kíváncsi vagyok, hogy működik-e, meg van is kedvem beprogramozni, ezért megcsinálom. Az alapjait azt meg is csináltam még aznap, és elkezdtek a következő napokban jönni az adatok. És már az első adatok is nagyon-nagyon meggyőzőek voltak, de gondoltam, hogy jó, biztos szerencsém volt. És megint eltelt pár nap, az adatok azok mindig nagyon jók voltak. Ami azt jelenti, hogy a legtöbb előrejelzés az valóban be is jött. És ahogy eltelt az első hét, az összes hírből származó adatot összegyűjtöttem, különböző programokat írtam, amik feldolgozták az adatokat, és különböző AI programokkal patterneket kerestem az adatokban, és ezeket az adatokat beépítettem egy pontozási rendszerbe, ami különböző szempontok alapján pontozza is az előrejelzéseket. Megint eltelt egy hét, az adatok nemhogy a nagy számok törvénye, vagy az adatoknak a felgyülemlése miatt elkezdtek volna csökkenni, mert hogy mondjuk szerencsém volt az elején, nem, hanem az történt, hogy egyre jobbak lettek az adatok. És ez azóta is tart akkor? Hogy? És ez azóta is tart, ez a tendencia. És aztán megint eltelt egy hétvégén, megint feldolgoztam még több adatot, azoknak a patternjét megint beépítettem, és a következő héten pedig még jobbak lettek az adatok. Persze voltak ötletek, amiket elkezdtem még inkább beépíteni. Az első 2 hétben 4 hírforrást figyelt a rendszer, most hétfőtől már 24 hírforrást figyel a rendszer, és még mindig van még néhány ötlet a tarsolyomban, amivel lehet még ezt is fokozni, de az adatok egyre jobbak, és
és hát nagyon-nagyon bizakodásra ad okot, hogy ez az ötlet ez valóban is működni fog. De ennek az egész ötletnek az volt az alapja, hogy megértettem azt, hogy a piacokat elsősorban a hírek mozgatják. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy kijönnek a hírek, és a befektetők, a kis befektetők többsége, akik nem profi traderek, hanem normális emberek, mint te vagy én, mint a normális melócs emberek, és ők nem értenek annyira hozzá, nem tudják, mibe kell fektetni, és mit csinálnak ezek a kis befektetők? Elolvassák a híreket, és amit a hír ír, hogy XY részvény fel fog menni, hát megteszik, megveszik, és mivel egy csomóan megveszik, mert a hírekben azt írták, hogy az XY részvény fel fog menni, ezért tényleg fel fog menni. Tehát ezek a hírek, ezek általában ilyen önbeteljesítő módon is működnek, és még egy nagyon fontos dolog, hogy van egy olyan sztereotíp gondolat, hogy a híreket azokat azonnal kell lekereskedni. Vannak is külön erre olyan hírszolgáltatók, akik mindenkinél hamarabb adják oda a hírt, ezek ilyen fizető szolgáltatások, és a profi traderek ezeket valóban el is kereskedik, még mielőtt a halraj elkezdeni ezeket a híreket megmesszelni. Mert ugye az emberek azok hogy élnek? Alszanak, kajálnak, elmennek melózni, elmennek a gyerekért az oviba, stb. És amire oda jutnak, hogy a híreket elolvassák, addigra már lehet eltelt 10-15 óra, vagy lehet, hogy egy nap is, amire ők lépnek. Tehát ezért, és ezeket egyébként az elemzés is, az utólagos elemzések is bebizonyították, hogy amire kijönnek a hírek valamiről, a halraj az egy bizonyos delay-jel fogja lekövetni a híreket. Ez nyilván instrumentumonként is eltér, van amikor néhány óra, van amikor egy-két nap, amire a halraj elkezd reagálni a hírekre. Eddigi elemzések alapján az látszik, hogy ez a rendszer, ez a forcetrend.com, amiket megállapít a hírekből, azok körülbelül a következő 3-5-7 napra vonatkozóan jönnek be elég nagy talált aránnyal, viszont nagyon fontos leszögeznünk, hogy ezek az adatok nem befektetési tanácsok, nem garantálnak semmit. Ez egy befektetési döntést javító vagy segítő eszköz, ami megmutatja, hogy a híreket elemezve mi látszik a hírekben. És ez nagyon fontos, ezt leszögeznünk. Igen, tehát akkor, ha én jól értem, voltak épp ez a rendszer átláthatóan összegzi az információkat, a híreket, és nem, mert nyilván ezt egy ember is meg tudná tenni, feltéve, hogyha naponta el tudna olvasni mondjuk 10.000 cikket, meg nem tudom, csak ebből állna az egész napja. Biztos, hogy van olyan, most nem tudom, egy Warren Buffett, vagy valaki, biztos, hogy így tölti a napjait, de hát azért az egy más szint, azt a legtöbb ember... És még sem tudnak annyit feldolgozni, igen. Igen. Tehát azért nyilván van egy maximális kapacitás, ami itt nincs. Meg ami nekem tetszik ebben, hogy ugye nyilván az AI világnak vannak előnyei, negatívumai, de ez abszolút az előny, mert az AI-ra én azt gondolom, hogy nem lehet azt mondani, hogy elfogult. Szóval, ha az ember például saját megérzésre hagyatkozik, mindig ott van az a faktor, hogy basszus, én lehet, hogy elkötelezett vagyok valami irányába, vagy már van benne részvényem valami, és nem tudok racionális döntést hozni. Itt viszont ugye nem lehet a robotot, vagy az AI-t azzal vádolni, hogy ő biztosan valamilyen elfogultság miatt dönt úgy, ahogy. Meg a másik dolog, ami nekem nagyon tetszik, hogy ugye itt különböző 24-et mondtál, jelenleg 24 különböző hírforrás van, ugye? Igen. Na, és ez valószínűleg egyre több lesz. De ha csak 24 is maradna, tehát hogy nincs olyan szenárió, hogy minden 24 neves szaklap és hírforrás ugyanahoz legyen elköteleződve, és csak azért írjon meg valamit, hanem ezt tényleg a piacot kell bemutassa végül is. Úgyhogy nekem ez nagyon tetszik, meg ugye gondolom annyit elárulhatunk, hogy a rendszer tehát annyira intelligens, hogy nem kell egyértelműen leírni egy cikkben, hogy most ő melyik céget ajánlja, vagy hasonló, hanem most mondok egy példát, mondjuk Irán lezárja a Hormuzi szorost. Nyilván ebből
lehet arra következtetni, hogy akkor az olajár a következő időszakban meg fog emelkedni például. Tehát, Így hogy, van. hogy ezekből képes összerakni a logikai láncszemet, ha jól értem. Igen, igen, pontosan nagyon jól látod, hogy ahogyan az ember is működik. Tehát, hogyha a te példádnál maradva, hogyha fölmész egy hírportára, és ott elolvasol 3 cikket egymás után. Az egyik hír, például ezt, amit te is említettél, hogy Irán lezárta a Hormuz-szorost. A második hír például legyen az, hogy az orosz olajat egy újabb szankcióval sújtják. A harmadik hír legyen az, hogy mondjuk Ukrajna egy újabb olajvezetéket zárt le. Egyikben sem írja a cikk, hogy most az olajára föl fog menni, vagy le fog menni, viszont az AI úgy van megcsinálva, és ez a különleges know-how, ami hozzá lett téve a rendszerhez, hogy asszociatív módon tudja kikövetkeztetni, hogy ha ezek a hírek, ezeket az információkat írták, akkor az olajára föl fog menni. És nyilván ez nem csak az olajra, hanem millió más tőzsdei instrumentumra is igaz. És ez a fantasztikus ebben az ötletben. Szuper. Hát nézd, még egy kérdésem lenne, hogy ugye mondtad, hogy régóta foglalkozol az IT-val, én is azért már ismerlek egy ideje, és tényleg azt tudom mondani a nézőknek, hogy elképesztően tehetséges vagy. Nagyon sok mindent csinálsz egyszerre, én ezt nem tudnám, tehát hogy nagyon, a korlátai nagyon ki vannak tolva, de hát ugye ez jó dolog abból a szempontból, hogy tényleg ilyen dolgok az eszedbe jutnak. De mit gondolsz, hogy mondjuk előző projektjeidben mit tudtál tanulni, amit itt már tudtál implementálni? Tehát ugye mondtad, hogy már előzőleg volt 4 projekted, vagy 5, most nem emlékszem pontosan, 4-5 ilyen rendszer. és Ilyen rendszer. azokhoz képest ez, most nyilván üzleti titkokat leszámítva, mi az, amiben teljesen más? Tehát az egész gondolkodást kellett megváltoztatni, hogy ez összejöjjön? Igen, igen, igen. Tehát itt ebben a rendszerben ez ennyire pontosan tud jósolni. Pontosan az van, amit mondtál, hogy kellett hozzá egy kulcs dolog, hogy ez ilyen pontosan tudjon jósolni. Tehát itt nem arról van szó, hogy a híreket leszkrépeli egy program, és akkor egyesével beadja valamelyik AI-nak, és akkor megkérdezi, hogy na ez a cikk, akkor most mondd meg, hogy szerinted akkor melyik instrumentum merre fog menni, mert ezt nem tudná meg. Tehát nem tudná megbízhatóan, sőt, nem tudná azokat az asszociációkat és hírek közötti kapcsolatokat megérteni, hogyha nem lenne az a plusz dolog, ami akkor hajnalban eszembe jutott. Az a know-how. Igen. Az a lényeg, és hogy működik a rendszer, amikor behozzuk Bocsánat, várjál meg, akkor szerintem ki is nagyítom, hogy csak azt lássuk. A főoldalon megjelenik a leaderboard. Ez a 10 instrumentum, az a top 10 instrumentum, amire a legerősebb jelzések érkeztek a hírekből, hogy a jövőben valamilyen irányba el fognak menni. Tehát például itt az elsőnél a NASDAQ mellett itt van ez a kis zöld nyilacska. Ez azt jelenti, hogy a NASDAQ a következő napokban vélhetően fel fog menni. A Bitcoin ETF és a Bitcoin pedig véletlenül le fog menni. Tehát a hírekből ezt tudta kiolvasni a rendszer, de egyébként itt most a top 10-et, hogyha megnézzük, itt elég sok kriptóra vonatkozó adat van. A Bitcoinok, XRP, Ethereum, igen, aztán fontos... majd össze lesz később. Igen, aztán fontos elmondani a nézőknek, hogy azért általában nem szokott ennyi kriptovaluta lenni, ugye? Tehát, hogy állandóan változik az a rangsor, amit éppen látom, mert mondjuk valamelyiknél beszéltünk, akkor szerintem egy kriptovalutát mutatott csak, a bitcoint, akkor nem is volt azt hiszem másik bent, most meg ugye több van, tehát nehogy megjegyenek a nézők, itt nem arról van szó, hogy csak kriptovaluta és hasonló, hanem tényleg szimplán objektíven, hogy mi várható. És igen. Ja, csak ennyi, hogy most ez teljesen véletlennek köszönhető, hogy most ennyi kriptovalutát látunk, de hát ez csak azért van, mert a piac most éppen erre reagál. Így van. Itt ez a rendszer a részvényeket, ETF-eket,
állampapírokat, devizákat és kriptókat is detektál, úgymond, és egy ilyen leaderboardot állít föl. Nagyon fontos, hogy ezeket a cikkeket, amiket a rendszer feldolgoz, ezeket meg lehet tekinteni itt az oldalon, és sőt rá is lehet keresni. Tehát, hogy én például az Nvidia-ba terveznék befektetni, beírom, hogy Nvidia, és akkor csak azokat a cikkeket fogja kimutatni, és ezeket el is tudom olvasni, el tudom dönteni, hogy mi újság. Vagy, hogyha például én, és akkor itt van az Nvidia a listán is, ha rákattintok, akkor megjelennek azok a cikkek, amik alapján a rendszer azt mondja, amit állít. Tehát, hogy ebben az esetben azt állítja a rendszer, hogy a hírek alapján vélhetőleg fel fog menni. És ezeket a híreket le is lehet kontrollálni. Tehát itt bármelyikre rákattinthatok, az be fog jönni, és el lehet olvasni magát a hírt. És hogyha megnézzük a leaderboard aloldalt, itt szintén ugyanazt a leaderboardot látjuk, de itt már nem a top 10, hanem már az összes olyan instrumentumot látjuk, amikre jelzések érkeztek be a rendszerbe, és itt szintén, hogyha rákattintunk, akkor itt szintén a híreket el tudjuk olvasni, de itt még a grafikon is megjelenik, és azt is láthatjuk a jobb oldali grafikonon, hogy az elmúlt napokban az adott instrumentumra milyen pontokat számolt ki a rendszer. Tehát itt például 91, itt lehet látni, hogy itt napokig a Nasdaq nem is volt leaderboardon, ezért van az, hogy itt ennyire le van csúszva. Nem itt semmi. ezzel a csúszkával tudjuk beállítani, hogy az elmúlt mennyi hír alapján jósoljon valami. Tehát, hogyha itt például azt mondom, hogy az elmúlt 10 óra hírei alapján szeretnénk csak a jóslást, azért mert a friss hírekre azt gondolom, hogy azok jobban megjósolják mondjuk, hogyha a következő 12 vagy 24 órában merre mennek a piacok, akkor be tudom állítani ezzel a csúszkával. És ez nagyon-nagyon fontos, ez a time range, ugyanis az egyik legösszetettebb része a rendszernek a hírelemzés után a history funkció, amire, hogyha rákattintunk, meg tudjuk nézni egy ilyen lenyíló menüben, hogy be tudjuk hozni, hogy melyik snapshotot szeretnénk látni. Tehát ez azt jelenti, hogy az előbb látott leaderboardot 3 óránként a rendszer lementi, és 4 fajta módon menti le. Csinálj egy snapshotot az elmúlt 72 óra hírei alapján, a 48, 24, 10 óra, az elmúlt 10 óra hírei alapján is. Ez azért van, mert ez különböző kereskedési stratégiák, különböző range-eket igényelhetnek. Ez az egyik, ami nagyon izgalmas része a rendszernek, ugyanis itt vissza tudjuk ellenőrizni a korábbi jóslatokat. Általában én a 15 órás snapshotokat szoktam nézegetni, egész egyszerűen, mert a magyar időzóna alapján a New York-i tőzsde 15 órakor nyit. És hogyha megnézzük a 28-ai 15 órás híreket, és abból is a 72 órás híreket, és beállítjuk az intervallumot 5 napra, akkor azt fogjuk látni, hogy a rendszer megmutatja, hogy ebben az időintervallumban a snapshotokon szereplő instrumentumoknak mi volt az akkori árfolyama, és az intervall lenyíló részben kiválasztott idő után, véletlenül rákattintottam a krízis detektorra, megmutatja az intervall, hogy hány nappal későbbi árfolyammal hasonlítsa össze. Tehát jelen esetben azt látjuk, hogy magyar idő szerint 28-án 15 órakor ez volt a leaderboard állása, és 5 nappal később pedig ez volt az árfolyam, és megnézhetjük, hogy hány százalék az elmozdulás az adott instrumentumoknál. És mint látjuk, és azért van egyébként a 72 órás hírek visszafele beállítva, és az 5 nap, mert az eddigi élemzések alapján, amiket említettem, hogy hétvégén szoktam ezeket
új hétnek, vagy az elmúlt hétnek a híreit hozzárak, mert igyekezésekre egy nagy átfogó elemzést csinálni és pattern keresést. Tehát az elemzések alapján eddig az látszik, hogy a 72 órás hírek, és körülbelül ilyen 5-7 nappal későbbi árfolyam az, ami maximalizálja a virtuális hozamot az adott instrumentumokon. És ezen kívül... Bocsánat, egyet szeretnék kérdezni, hogy ott zölden mutatja, hogy outcome sum, tehát hogy 25,59%, ez azt jelenti, hogy az összes, mind a nagyjából 100 részvényre lett volna téve. Itt 30, itt Mint ez 30. a leaderboardon 30, igen. És ez a 30 hozott össze 25,59%-os összesített eredményt. Hát majdnem, de nem, ez csak egy sima szum, tehát ezeket a instrumentumonkénti hozamokat csak összeszumolja, de ez nem igazi, tehát ez nem a hozamot jelenti, és el is magyarázom, hogy miért. Van egy tester funkció, ahol be tudjuk állítani, hogy mennyi pénzt szánnánk egy virtuális világban játékpénzzel, mert szigorúan ez csak egy döntésjavító eszköz. Persze. Tehát mennyi pénzt szánnánk ezen rendszer alapján a kereskedésre. Be tudjuk állítani, hogy a mi brokerünknél mennyi a tradenkénti vagy ilyen mindenféle díj. Én az Interactive Brokersnél tradelek, ott körülbelül $1, most nyilván plusz-minusz valamennyi, de így átlagosan mondjuk mondhatjuk azt, hogy $1 egy trade. Be tudom állítani azt is, hogy mennyi take profit és stop loss-t állítanék be, én ezt 2%-ra beállítom, de nyilván ez is még a jövő zenéje, hogy mik a legoptimálisabb beállítások a stop lossnál, de én most 2%-ba hagyom, és a blind nézettel, hogy ne befolyásolja a későbbi adatok a döntést, át tudom nézni, hogy a NASDAQ az ezt mondta, vagy a NASDAQ ennyi pont volt, ilyen árfolyam volt, ilyen hírek, tehát ezeket is szépen átnézegetném, és ez alapján én mondjuk azt mondanám, hogy mondjuk ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt mondjuk megrakom, vagy megraktam volna a múltban, akkor mi történt volna? A blind nézetet kiveszem, és ott látom, hogyha ebben az időintervallumban ezeket a instrumentumokat megraktam volna egy brokernél $10,000, úgy, hogy elosztva az 5 instrumentum között. Nyilván ezt nem lehetne így elosztani ilyen szépen, mert a részvényeknek van egy ára, és biztos, hogy nem pont $2,000 jön ki, de ez egy teszter. Igen. Tehát az látszik, hogy 5 nappal később 3,27% hozamot hozott volna, ami $10,000-nál $327 lett volna. De megnézhetjük akár a 29-i híreket is, 29-i snapshotokat, ugye a 15 órás 72 órára visszamenőleg gyorsan benyomok egy blindot, hogy ne is lássuk, hogy mi Igen, lett volna. ezt talán magyarázzuk el, hogy a blindnak az a lényege, hogy ha ezt nem nyomod ki, akkor láttad volna, hogy mi lett jövőben, mi valósult meg, úgy meg ugye könnyű lenne bepipálgatni. Igen, ez csak arra vonatkozik, hogy amikor így próbáljuk a múltbéli adatokat nézegetni, hogy mi lett volna ha, akkor ne befolyásolja azt a virtuális képzeletbeli döntésünket, amit a múltban meghoztunk volna. Igen, tehát itt lehet is látni, hogy amikor kinyomom a blindot, akkor látom a hozamokat, meg az árfolyamokat, hogyha visszakapcsolom, akkor meg nem. Na és hogyha most ez alapján itt megnézem ezt a 29-i múltbéli leaderboardot, és ez alapján például azt mondom, hogy hát mondjuk az egyszerűség kedvéért legyen azt mondjuk az első 5-öt megraktam volna. Vagy az első, hát igen, mondjuk az első 5-öt, mert engem az zavarna itt a Bitcoinnál, hogy jött 4 fölfele mutatójelzés és 8 lefele, és igen, tehát ezért a Bitcoint ott azt például nem raktam volna meg, de a többi az viszont eléggé stabilnak tűnik, úgyhogy akkor kriptomarketet azt vissza, sőt a kriptomarketet is kiszedem,
meg még a Techstockot is, és nézzük, hogy mi történt volna. Ez ugye a Mi 29-es magasabb is, azt tehát hiszem. hogyha 29-én 3 órakor megrögtem volna, akkor 3,79%-ot hozott volna, és 379 dollárt. Ez És 5 nap alatt, ugye? Ez 5 nap alatt, Igen. igen. De hát megnézhetjük mondjuk, hogy egy héttel később mi történt volna, ha mondjuk egyébként most van a 3-a, 29 akkor lehet, hogy ez a mostani árfolyamokat fogja betölteni. Ja nem, de igen, valószínűleg a most, igen, mert még nem telt el egy hét. Tehát, hogyha még Ez a mindig tartanám, legmagasabb. akkor már 3,91% lenne. Korábbiakat is nézhetünk, csak ott még ugye kevesebb hírforrás volt, meg akkor még más számítás volt ezen score, ezen pontoknak a kiszámításánál, de ettől függetlenül nézhetünk jóval korábbit is. Mondjuk nézzük meg a múlt hét keddet. Igen, mert múlt hét kedden volt tőzsdenyítás, mert pünkösd volt 25-én, jól emlékszek, tehát akkor 26-át kell néznünk. Tehát 26-án, és egyébként miatt még úgy tűnik, vagy úgy tűnne, hogy ez így skriptelve van, és előre tudom, hogy mennyit, egyáltalán nem tudom, hogy mit fog mutatni, de majd ezt le is, vagy hát majd te is mondj egy dátumot, és akkor azt is majd meg fogjuk nézni. Bár egyébként arra is mondhatja a néző, hogy jó, igen, persze, mert előre megbeszéltük, mit fogsz mondani. De egyébként bárki följöhet az oldalra, és login nélkül is ezt akartam mondani, igen. Megnézhetik. Úgyhogy abszolút nem zsákba macskát árulunk. Na, tehát akkor vissza a blind nézetbe, itt láttam, itt ez már nem lett volna rossz. Na, tehát itt a blind nézet alapján, ugye itt látszik is, hogy sokkal kevesebb még a szignál, ami bejött, de ez alapján azt mondom, hogy mondjuk a Nasdaq... Ja igen, azt talán mondjuk el, hogy a szignál alatt azt érted, hogy egy hírforrás, vagy egy cikk mondjuk, hogy... Hát igen, tehát hogy egy hír alapján az adott instrumentum föl vagy le ment. Tehát, hogy föl vagy le mutató jelzés jött egy hírben az adott instrumentumra. Igen, ezt hívom szignálnak. Na, tehát ez alapján mondjuk én azt mondom, hogy mondjuk az első 5-öt, első 6-ot megraktam volna, mondjuk a bitcoin nélkül nézzük meg így. Igen. És akkor nézzük a blind nézetbe. 1,85%-ot hozott volna egy hetes tartásnál. De hogyha például visszamegyünk az 5 napra, akkor mit mutat? És amit még talán... igen? Esetleg érdemes szerintem elmondani, hogy ugye látható, hogy mindig 2% a maximum. Tehát ugye mutattad is előbb, nem, hogy... az előbb 3,9% is volt az előző. Ja, nem azt értem, hanem hogy ahol nem is jött be, mert nyilvánvalóan vannak olyan szenáriók, amik bejönnek, és amik nem, de összességében ugye a tőzsdénél, nyilván ezt nem befektetési ajánlat vagy hasonló, de én személy szerint azt mégis el tudom mondani, hogy szeretem benne, hogy ugye be lehet állítani, hogy maximum mekkora veszteség menjen el az adott vásárlás. Igen, és így el lehet azt érni, hogy még ha félre is megy valami, annál a 2%-nál ne legyen. Csak ugye a kérdés az, hogy, és szerintem erre nagy fókusz kell majd fektessünk, amikor ezen gondolkodunk, hogy elemezzük, hogy mi a helyzet, hogy a take profitot is érdemes-e beállítani, vagy az pedig nem. Hát ez ugye a jövő zenéje, hogy milyen beállítások lesznek az optimálisok, ez a rendszer ez még nagyon új, tehát ezzel még én is ismerkedek az adatokkal, de igen, pontosan amit mondtál, a stop loss azt azért érdemes beállítani valahány százalékra, mert hiába van az, hogy mondjuk tegyük fel, hogy hétfőn reggel ott vagyunk, hogy egy bizonyos instrumentumra nagyon erős jelzés jött. Viszont megtesszük az adott instrumentumot egy bizonyos irányba, utána jön Trump, és bejelent valamit, amitől full más fog történni. És akkor ne bukjunk 10-20%-ot egy-egy instrumentumon, hanem akkor 2%-nál a rendszer automatikusan eladja. Ez a stop loss, ez egyébként a brokereknél egy ilyen nagyon standard lehetőség, ez minden brokernél létezik. Na, de hogyha most itt megnézzük, ugye 1%-ot hozott volna 5 nap alatt,
És hogyha megnézzük itt a leaderboardot, látjuk, hogy a top 10-ben a többsége az piros, de ahol a többsége zöld, bocsánat, de ahol piros, ott is ugye 2%-nál kilőtte volna. Igen. És a bitcoin, én ugye az előbb említettem, hogy a bitcoint én nem raknám meg, mert nagyon sok föl és lefelé mutató jelzés jött, viszont nézzétek meg, hogy ezen hírek alapján a rendszer azt jósolt, hogy lefele fog menni, és mi történt? Valóban lefele ment, és 4,48%-ot hozott is volna. Tehát, hogyha én hallgattam volna a rendszer, és a bitcointot is megraktam volna, akkor nem 1%, hanem 1,6%-ot hozott volna az aznapi. Tehát ebből is látszik, hogy a rendszer még azokban az esetekben is általában jól tippel, legalábbis az eddigi adatok alapján, amikor látszólag nagyon egymásnak ellentmondó számban jöttek hírjelzések, ilyen szignálok. És ez azért van, mert maga a rendszer nem csak ezeket a szignálókat veszi figyelembe, hanem még más egyéb dolgokat is néz, amik nyilván a know-how-nak a része, tehát ezeket ha most itt kifecsegném, akkor nagyon, vagy sokkal könnyebben tudná valaki reprodukálni a rendszer, szóval ez nyilván az üzleti titok, hogy még milyen adatokat vesz bele a számításba, de mint látjuk, ebben az esetben eltalálta, és hogyha keresünk egy másik esetet, például nem is tudom, 28 vagy 29-énél láttuk még a bitcointot, amikor szintén azt mondtam, hogy nem emlékszem már. Meg. Nézzük meg, ez egy 28-a. Ez most már be is töltött. Nézzük csak, tehát bitcoin, igen, itt is egymásnak ellentmondónak tűnő szignálok jöttek, és hogyha megnézzük az adatokat, 9%-ot hozott volna. És hogyha szép teljesítmény. Tehát hiába van az, hogy jött 13 le és 7 följelzés, és a rendszer azt mondta, hogy le, és valóban lement. Tehát és ezt nyugodtan bárki följött az oldalra, visszanézegetett a snapshotokat. Még csak regisztrálni sem kell ez, azt hiszem. Vagy ezt igen. Hogyha igen, így van, tehát regisztrálni sem kell. De bocsánat, a teszter funkció a teszter funkcióhoz már előfizetés kell, az előfizetéshez kötött, viszont a history funkciót azt akár login nélkül is ki lehet próbálni, sőt, meg annyit elmondhatunk szerintem, hogy érdemes beregisztrálni annak is, aki most még nem akar esetleg előfizetni, mert valószínűleg lesznek olyan ajánlatok, ajándékok, amit érdekelheti őt. Igen, így van. Egyébként most itt kilogoutoltam, és látjátok, hogy a historit azt ugyanúgy el lehet érni, csak annyi a különbség, hogyha nincsen előfizetésetek, akkor a legfrissebb historikat nem mutatja meg a rendszer, hanem egy jó pár nappal korábbi history eredményeket lehet viszonyítani, de visszanézhetitek nyugodtan. Gyorsan vissza is... Amit még szerintem érdemes lenne, vagy nem tudom, még ezen az oldalon van, amit szeretnél mutatni? Igen, van egy érdekesség, hogy a gazdasági világválság, ami már eléggé itt toporzékol valahol a küszöb körül, de senki nem tudja, hogy mikor fog jönni. Lehet, hogy jövő héten jön, lehet, hogy 5 hónap múlva jön, de valamikor most már ideje jönnie, és ezt nem én állítom, hanem ezt nagyon komoly közgazdászok megállapították, hogy minden válság előtt bizonyos mutatók kilengtek korábban, és mindig csak a válságok előtt lengtek ki. Ilyen például az, hogy az USA-ban a nehéz gépjárműnek az eladása csökken, az új teherautóknak az eladása csökkent, szintén az USA piacán a nem fizetett hitelek száma megnőtt, és decemberben elkezdtek nőni. Plusz, hogyha valaki megnézi az SP500 chartot, akkor ott egyértelműen látszik, hogy mindig a válságokkor volt egy ilyen spike, és utána pedig egy bedőlés, és most is egy hatalmas spike-ban vagyunk az SP500-es. Tehát, hogy valamikor jönni fog egy gazdasági világválság. És pont is gondolkodtam azon, hogy hogyan lehetne azt kivédeni, hogy mi jóhiszeműen befektetünk néhány stockba,
és aztán pedig bent ragadunk pozíciókban, amikor jön az összeomlás. És erre hoztam létre a világválságnak a előrejelző funkcióját. Ez nagyon egyszerű, ez annyit csinál, hogy a bejövő le- és fölmenő szignáloknak az arányát mutatja. Tehát ebben az esetben az elmúlt 72 óra hírei alapján 2330 hír lefele, és 2855 hír fölfele mutatott, tehát 44,9% lefele, és hogyha itt a chartot megnézzük, ez itt a darabszámát mutatja a szignálnak, de hogyha százalékra átváltok, akkor itt látjuk, hogy mi az aránya a le- és a fölmenő híreknek, és nyilván ez néhány hete működik ez a rendszer, tehát nyilván még nem volt olyan, hogy élesben leteszteljük egy világválság esetén, de én arra számítok, hogy mielőtt jön a tényleges omlás, előtte ez a két vonal, a zöld és a piros helyet fognak egymással cserélni, úgyhogy ezt is érdemes nézegetni. Egyébként itt ez a ugrás, ez azért volt, mert ez a hétfői nap, amikor a plusz 20 hírforrás bekötöttem, és mivel sokkal a plusz 20 hírforrás miatt sokkal pontosabb képet tud adni a piacról, és a jóslatok is jobbak lettek, ekkor állt be a normális adatra, tehát azt elmondhatjuk, hogy ilyen 44% körül oldalazik jelenleg a piros vonal, de ezt majd érdemes lesz figyelgetni. Nagyon jó, tényleg. És az tetszik ebben, hogy ez nem... Nagyon sokan az AI-t arra használják, hogy nem is tudom, mutassanak valami szépet, szagosat, ami mögött biztosan hatalmas nagy fenomenális tudás van, és a végén az ember nem kap semmit. Ezzel szemben, ami nekem itt nagyon tetszik, hogy minden hírt vissza lehet nézni. Tehát effektíve a teljes know-how-t nem látja az ember, de így is lát annyi bizonyítékot, hogy mi alapján jönnek ki ezek a tendenciák. És nagyon fontos, hogy ez nyilván nem befektetési tanácsadás, de hát azért a tendenciákat meg lehet ebből a szempontból jósolni, és ahogyan látható, elég nagy arányban ezek be is jönnek. Tehát én azt gondolom, hogy annak is érdemes figyelni a projektnek a haladását, feliratkozni esetleg a csatornákra és hasonló, aki még most ezzel nem akar úgymond foglalkozni, de érdekli a sorsa ennek az egésznek. És mert ki tudja, lehet, hogy fél év múlva azt mondja, hogy basszus, én már ezt fél éve elkezdtem követni, azóta is az eredmények beigazolják a céget, akkor nyilván még egy pozitív megerősítés azt illetően, hogy ezzel foglalkozni kéne. Igen. És még egy nagyon fontos, hogy valaki felvetette, hogy az elmúlt hetekben Bika piac van, és hogy nem olyan nagy művészet az, hogy az ember megjósolja, vagy a rendszer megjósolja azt, hogy László társam mondta ezt, de ugye nem pont így fogalmazott, hogy nem nagy művészet, hanem ez csak egy objektív vélemény volt. Jó, persze, ez nem is rosszból, hanem pont az, hogy ez egy nagyon logikus felvetés volt, és ez egy nagyon intelligens felvetés volt, és ezért a Lászlónak köszönöm ezt a felvetést. Na és ezzel kapcsolatban, és erről azért jó, hogy beszélünk, mert ugyanez a gondolat, ez fölmerülhet másokban is, úgyhogy ez érdemes erről beszélni egy pár mondatot, hogy ez a rendszer nem csak a fölmenő jóslatokat találta el, hanem, mint látjuk, a lefele menőket is. Tehát itt például látjuk, hogy a bitcoin azt jósolta, hogy lefele fog menni, és valóban ment 4%-ot lefele. Vagy, hogyha megnézzük a technológiai, tehát pontosan megnézzük egy következő napot. Egyébként, hogy is volt, hanyadika volt? Igen, 26-a, akkor megnézhetjük a 26-át is. 26-a 15 órát. Igen. Na, tehát láthatjuk itt is, hogy itt is megjósolta például, hogy ez a DVC ETF ez lefele fog menni, és valóban ment lefele. És az esetek többségében a lefele menőket is ugyanúgy eltalálja, mint a fölmenő jóslatokat. Tehát nem csak a Bika piacnak köszönhető az, hogy jól jósol, hanem valóban a lefele menő részvényeket is jól el tudja találni.
Mm, Például, hogy itt tovább nézegetünk, igen, itt nem talált árfolyamot ezeknél a rendszer. Nézzük a 29-ét. Még egy kis idő kell, amíg betölti az árfolyamokat. A FiCash rendszer az pont most készült el, mielőtt fölvesszük ezt a videót, úgyhogy ezért még nincsenek Hát igen, előkészítve itt azért hozzá. az könnyen látja bármely kedves nézés, hogy elképesztően sok adat van, és napról napra ez az adatbázis csak növekszik. Tehát ez azért előbb-utóbb, már most is, de előbb-utóbb tényleg egy hatalmas nagy adatbázissá fog duzzadni, amit azért kezelni tudni kell. Tehát nehogy azt gondolja valaki, hogy egy ilyen rendszert egyszer az ember kitalál, és akkor utána az már végletekig jól fog működni, hanem azt folyamatosan karban kell tartani, és elképesztő informatikai háttér van emögött. Igen, egyébként emögötti Nova az valóban eléggé összetett. Talán az a legfontosabb gondolat, hogy a hírek mozgatják a piacot, és mindig a legfrissebb hírek és a halraj reakciója között mindig van egy kis delay, tehát nem azonnal kereskedik le, és nem azonnal reagálja le a piac a híreket, és ez a rendszer ez pont ebben nagyon erős, hogy a híreket összegyűjti, elemzi, konklúziókat von le, és utána pedig különböző szempontok alapján pontozva egy ilyen leaderboardot fel tud nekünk állítani. Egyébként ennél a 29-énél pont a lefele menőket, azokat nagyon erősen találta el, de hogyha megnézzük Hát korábbi... mondjuk a bitcoinnál meg erőn felül, ott meg 9%-ot. Hát igen, így van, igen, ott nagyon erősen bejött. Nézhetünk egy korábbit is. Tényleg nem tudom, hogy melyiken milyen leaderboard van, úgyhogy tényleg nem skriptelve kattintgatok. Tehát itt is, hogyha megnézzük, itt is lehet látni, hogy a lefele menőket is elszokta. Tehát nyilván láthatjuk, hogy nem minden esetben találja el, de hogyha stop loss-szal kereskedjük ezeket az instrumentumokat, akkor ezek a mínuszok, ezek nem 5%, hanem csak 2%-nál kistoppolódnak. Tehát Meg azt lenne még jó szerintem, nyilván idő kell hozzá, meg kitapasztalni, hogy a stop lossnál is, hogy mi lenne a legmegfelelőbb, hogy a 2%, vagy lehet, hogy esetleg már az 1% vagy 1,5%, mert itt meg lehet kicsinek tűnik. 1%-ra állítom, akkor jobban jártunk volna. Akkor 1,85% lett volna a hozam, hogyha 3-ra, akkor 1,28, igen. Hát igen, ezeket kell kisapkozni, hogy nagyon szűkre sem érdemes a stop loss húzni, mert az árfolyamoknak van egy természetes, nem tudom mi a szakifejezése, egy természetes mozgás, volatilitás az árfolyamnak. Tehát túl szűkre sem érdemes a stop loss-t állítani, ezt ki kell tapasztalni, meg vissza kell backtesztelni. Tehát én azt javaslom, hogy mindenki gondolja át, hogy ő neki mi a legmegfelelőbb stratégia. Nyugodtan följött ide, játszhat vele, lehetséges, hogy ezt a teszter funkciót, sőt, egészen biztos, hogy ezt a teszter funkciót ezt a nem befizetőknek is elérhetővé teszem, nem most, hogy csak az előfizetők érik el, de ahogy ezt a videót befejezzük, utána ezt elérhetővé teszem mindenkinek, úgyhogy nyugodtan próbálgassátok. Lehetséges, hogy valakinek azt fog jönni, hogy ő csak hétfőn megrakja pénteken levenni a játékpénzes számlán, mert ez nem befektetési. Talán azt kellene elmondani még a nézőknek egy utoljára, és lehet, hogy lassan meg is kellene fejezzük, mert az se jó, hogyha szerintem hirtelen több órás videóhoz jutunk az emberekre, hanem inkább többször kevesebbet szerintem. De ezt nagyon fontos kihangsúlyozni, és ezt László társam is kérdezte. Ugye ő régebben tőzsdézett, és nem volt számára egyértelmű, hogy itt milyen folyamat. Tehát ez az előrejelző rendszer nem fogja megtenni senki helyett sem azokat a pozíciókat, hiszen ez nem egy effektíve befektetési tanácsadás, vagy lehetőség, vagy ilyen platform. Ez igen, ez egy
független oldal, ahol saját magadnak a döntését meg tudod könnyebbíteni, ha úgy látod, hogy erre akarsz alapozni. Tehát, hogyha a kedves néző ebben lát fantáziát, és azt mondja, hogy ő a Nasdaq részvénybe fog fektetni a következő 5 napra, akkor ugye ő neki föl kell menni a saját broker oldalára, és el kell helyezni. De azt kell érteni, és látni, hogy a gyakorlatban ez nem egy túl nagy veszőség, ez mondjuk hány perc lehet, mire ezt az ember megcsinálja, mondjuk 2? Hát pár perc, az broker Igen. válogatja. Az Interactive Brokers az egy nagyon sokoldalú broker cég, a világ legnagyobb, legstabilabb broker cég, és ez nem a reklám, minket nem szponzorál a Interactive Brokers. Az Interactive Brokersnek a felület az kicsit bonyesz. De van számos más megbízható broker is. Olyan brokert keressetek, akinek van MNB engedélye, és van tőke, nem is tudom erre mi a... Ez a bedőlésvédelem, nem? Hogyha egy garancia, igen, hogyha a broker céggel valami történne, akkor a befektetőket egy bizonyos szintig kártalanítják egy ilyen közös alapból, amiben ezek a broker cégek folyamatosan befizetők. A bankoknál is ugye 100 000 euró. Céget keresetek, ne garázs cégekkel álljatok szóba, mert az veszélyes. Talán még erről eszembe jutott egy érdekes momentum, vagy egy érdekes gondolat, hogy de lehet, hogy ezt már említettem is, hogy a világ legjobb broker cégei átlagosan 10 nap alatt tudnak 1% hozamot csinálni, és ez nem a bármelyik bank, amit most említhetnék, hanem ezek a világ legjobb befektető, vagy ilyen alapkezelői, és ezek a cégek is mind AI-jal elemzik a piacot. Tehát 1%-ot átlagosan 10 munkanap alatt, tehát 2x5 nap, mert a tőzsde a hétvégén zárva van, tehát gyakorlatilag 2 hét alatt tudnak 1%-ot csinálni. Most, hogyha itt megnézzük, egyébként ez egy gyengébb leaderboard, de még ez a gyengébb leaderboard is 5 nap alatt csinált volna 1,57%-ot, hogyha ezeket megpakoltuk volna lóvéval. Tehát azt gondolom, hogy hogyha hosszú távon ez a rendszer, ezek a számok csökkennének, akkor még mindig nagyon-nagyon rendben lennénk. Hogyha felére csökkennek, még akkor is ott lennénk, körülbelül mint a világ legjobb vagyonkezelői, de mint mondtam, még van néhány ötlet, amit még amikkel még kísérletezni fogok, hogy javítsam a rendszernek az előrejelző funkcióját, de már most is ez nagyon-nagyon erősnek számít ezek a számok. És mint mondtam, nekünk nincsen takargatni valónk. Nyugodtan, hogyha nem akarjátok history funkciót, felmentek a leaderboardra, hogyha van előfizetésetek is a Zsoltnak a kuponjával, most egy hétig egyébként ki is próbálhatjátok ingyen. Tehát fölmentek, leaderboardot print screenelitek magatokat, kijegyzetétek, és csak nézegetitek a csártokat. És azt fogjátok látni, hogy ezek az adatok általában eléggé, hogy is fogalmazok, be szoktak jönni. De nyilván ez a history funkció, ugyanezt látja el, csak itt nem kell egyesével a csártokkal nézegettetek, hogy na, akkor ebben a 27-én 15 órakor az Nasdaq $26,656 volt, és akkor 5 nappal később ilyenkor meg 27, hanem ez a rendszer, akkor ez szépét kivonatolja nektek, és egyszerűen le tudjátok kontrollálni. Tehát nekünk nincs takargatni valónk, nyugodtan mindenki próbálgassa, nézegesse. Ez azért fontos kihangsúlyozni, mert rengeteg weboldal van, akik azt látják, hogy ők AI-jal előrejelzik a piacot, viszont csak akkor mutatják meg, hogy mit is tudnak, amikor az ember már fizetett. És igen, a legtöbb megoldás az átverés. És pont ezért van, hogy csak akkor engedik lekontrollálni, sőt, ilyen history funkció azokban nem is szokott lenni értelemszerűen, mivel azok általában nem jól működnek, ezért ott nem is lehet lekontrollálni, és mint mondtam, a leader vagy az ottani adatokhoz is csak a fizetés után fértek oda. Nálunk már fizetés nélkül is egy csomó mindent meg tudtok nézni, és mint mondtam, a Zsolt linkjét használva, és kuponkódját használva most egy hétig próbálgathatjátok. Úgyhogy én azt javaslom, hogy nézegessétek,
Akik már tőzsdéznek, őnekik talán egyszerűbb, vagy egyszerűbb lesz megérteni, hogy ezek az adatok mit jelentenek, de akár akik még sosem tőzsdéztetek, nektek is javaslom, hogy gyertek föl, nézegessétek a historit, ahogyan a videóban láttátok, olyan módon tudjátok próbálgatni, úgyhogy hajrá! Szuper. Akkor köszönjük szépen akkor a figyelmet, és akkor fel lesz töltve akkor több platformra, és akkor kövessetek minket jövőben is. Köszönjük szépen, sziasztok! Köszönjük, sziasztok!